Fekete autó után szomorúan ballagok, hátsó ablakán tükröződve én vagyok. Egy ablakon, amely mögött valaki mindkit itt hagyott. Itt hagyott mindent, s mindenkit váratlanul, felnőtteket, gyermekeket ártatlanul. Lassan halad az autó, én csak utána lépek, sír és szenved mögöttem menvi lélek. Megvek tovább, s a földre nézek, hogy ne lássam a tükörképet. Majd újra megnéztem a fekete üveget, s tükörképem ott várt, mint egy üzenet. Ha a fekete üveg mögött feküdnék és tehetnénk, drága szeretteimnek következőt üzennék. Az életben is örültem, ha vidámnak láttalak. Mit érne életem vagy halálom, ha azzal bántalak? Ne sírj hát, kérlek, miattam ne szenvedj, gyászolj, ha jobb neked, majd békében elengedj. Ezervi emlék, fájdalom, szomorúság, harag érzik mindazok, érzi, mint ki élők közt marad. Temetőhöz érve még egyszer az ablakra nézek, könnyes szemmel búcsúzom, lelkemből vérzek. A családdal szívem legmélyéből együtt érzek. Legyen könnyű neki a föld, nyugodjon békében.